Johnny Gold is here. Ez a jó hír. Come on. I'm Johnny Gay to the O to the D. I love you. Velem szemben Táncos Tamás, vagy ahogy most így néhány napja a világháról felkült videó által elhíresült Johnny Gold. Csapjunk bele itt az elején a közepébe, hogy ilyen képletesen éljek. Ugye ez az egész videó nem volt komoly. Nem vagyok annyira kattan, mint amennyire látszik a felvételen. Nyilván ki akartam próbálni, hogy milyen vagyok a pop szakmában, de ez szándékosan lett ilyen, amilyen. Minden szép velem, minden jó velem. Szeretnéd egyszer megfogni a kezem, de nem. Tehát egyfajta gag, egyfajta görbetükröt állítva a mai popzenének, vagy mégiscsak volt benned annyi előrelátás, hogy esetleg ezzel akár zenei klippekben szerepelsz, vagy díjakat nyersz, vagy hogyan kell ezt az egészet elképzelni? Azt mondanám neked, hogy volt benne ez is, az is, de tulajdonképpen nem gondoltam volna, hogy ilyen sláger lesz. Tehát, hogy fel fogják kapni 3-4 nap alatt több százezres néző táborom lett, úgyhogy szerintem ez elég jó a mai pop szakmában. Szerinted miért kapták fel? Azért, mert annyira jó a klip, vagy pont fordítva, mert annyira nem, vicces, vagy annyira kökkentő? és silány szerintem, ami ennek szántuk is. Sokan éltek azzal a hasonlattal, hogy azt gondolták, hogy ma már a Mizu számot nem lehet úgymond alulmúlni, bár mégiscsak sikerült. Neked mi erről a véleményed? Te hogy látod ezt? Hát nézd, szerintem az is egy más irányú produkció, és az enyém is. Tehát nem tudom, hogy ő komolyan gondolta ezt, én annyira nem gondoltam komolyan, viszont most már, hogyha ilyen sikereket tudok vele elérni, akkor fogom ezt a dolgot, tehát nem hagyom abba. Lesz következő Johnny Gold szám. Hova lőnéd be magad mai magyar pop világába, vagy popzene világába? Hát stílusilag én úgy gondolom, hogy ez egy space reggae. Belőni, hát még ezen így nem gondolkoztam így konkrétan, hogy milyen értékrendben, milyen értékrendben képviselek tulajdonképpen, tehát fogalmam sincs, hogy ezt. Love me on Monday, love me on Tuesday, love me on Wednesday. Te Debrecenben dolgozol, ugye most éppen a munkahelyeden vagyunk, testépítéssel foglalkozol, de jól tudom, a mesztelenkedés sem áll annyira távol tőled. Igen, voltam csipendélfiú is. Értem, csak azért is, mert videóklipben is látszott egy-két olyan intimebb testrészed, illetve jelenet. Az az igazság, hogy most annyira nem akartam ezt így komolyan előadni, ezt a klipet, tehát rá sem voltam készülve, fazonilag sem, tehát most itt egy eléggé fedett formámat nyújtom, nyilván csipendésokon nem ezt a formámat. Tehát ott azért jól nézek ki. Viszont ehhez a kliphez ez tökéletes testalkat volt. Milyen visszajelzéseket kapsz, amióta ez a klip, hát mondjuk azt, hogy berobbant itt a közéletbe? Kapok hideget, meleget, én úgy gondolom, hogy aki megnézi, saját véleménye önteni, neki ez tetszik, nem tetszik. Az, hogy most milyen hozzászólásokat kapok, azokat meg gondolom mindenki elolvasta már a portálokon, nem zavar, nem idegesít, sőt, megköszönöm mindenkinek, hogy vonult rám és nyilatkozott valamilyen formában velem kapcsolatban. De nyilván meg tudjuk az embereket nyugtatni, hogy teljesen normális, épeszű fiatalember vagy, tehát nem... Azért ez most így lejön, hogy nem vagyok kattan, csak egy kicsit, de ennyi meg szerintem kell a mai világban. De ez nyugtass meg, hogy most épp nincs rajtad ez a párducmintás szuszpenzor, vagy... Nincs, de akkor lekapom a pólót szívesen magamról. Hát kapjuk már le akkor. Tessék! Johnny Gold, yeah! Yo, love me on Thursday, love me on the Friday, love me on Saturday, love me on Sunday.